azért vagyunk itt, hogy egy sétára invitáljalak titeket. Egy olyan sétára, ami kimerítő, fullasztó, hányingerkeltő, gusztustalan, és egyébként mindezek felett tök felesleges. Aki a Pólus Centerbe szeretne jönni, ami körülbelül a kerületben talán az egyetlen nevezetesség, vagy olyan objektum, amit bárki meg akarhat látogatni valamilyen rejtélyes oknál fogva, annak ezt a sétát meg kell csinálnia. Miért? Mert a mögöttem látható buszállomás az egy durva, 10-12 perces sétára van a Pólus Centertől. Egy végen láthatatlan, üres mező van a Pólus Center és az Ázsia Center között, ahol egyébként simán megállhatnának a buszok, be tudnának rakni még egy buszmegállót, és egy nagyobb buszpályaudvart is. Egyébként, hogy valami jót is mondjunk, egészen eddig a pontig, ahol most állok, a közlekedés egész jónak mondható. Blaha Lujza tér felől, de akár a Bakcsomóponttól is simán el lehet egy busszal jutni idáig. Minden itt fut össze, 7-es, 7-es, 8-as, 8-as, 133-e. Szóval egészen idáig tök jó, és az ember így örülhet, hogy na, tök gyorsan odaérek a Pólus Centerbe, majd ezen a ponton jön a sanyarú felismerés, hogy nem bazd meg. Na most egyébként tök mázlink van, mert ez pont amikor ideértünk zöldre váltott, de egyébként nem szokott túl gyakran ilyen történni. Ja, és amint az látható, nem értünk még át, kb. A zebra közepéig jutunk el, amikor már megint piros. Nem gondolnak bele abba, hogy valaki esetleg babakocsival jön, vagy idős, és fáj a lába. Na de elérkeztünk tulajdonképpen a Zarándok út elejéhez, és hát rálépek. És megyünk, és megyünk, és megyünk. Azért tök jó ez a séta, mert melegbe szar, izzadsz, mint egy dagonyázó disznó, hidegbe szar, mert fázol, ha esik az eső, akkor mire odaérsz szarrázol, tehát szar, ha a hó esik vagy a szél fúj, akkor meg azért szar. Mögöttem ez a plac, ha esetleg valaki nem értené, hogy mit célt szolgál, és miért van ilyen állapotban évek óta, mert az ember azt gondolhatja, hogy ennek semmi értelme nincs, de van. Méghozzá ide szokott jönni néha a cirkusz. Illetve nem is cirkusz, bocsánat, hanem hogy hívják ezeket régerről? Ez a klasszikus kommunista vúsli. Van ugrálóház, céllövöl, de egyszer láttam egy szomorkodó elefántot, akit ki akartam szabadítani, de aztán meggondoltam magam. Imádom. Ja, egyébként a változatosság kedvéért sétálunk még egy kicsit. Már nagyon tele van a tököm az egésszel. Ha már képtelenek rá, egyébként, mert én kitaláltam, én nem vagyok városvezető, és nem is értek hozzá, úgyhogy ez csak egy ilyen teória, hogy én kitaláltam azt, hogy mi lenne akkor, ha nem ott nyomorognának azok a buszok abban a kis buszpályaudvarban, hanem csinálnának még egy megállót, lehet, hogy ide kettő is beleférne erre a távolságra, mindegy, csinálnának mondjuk még egy megállót, ami elmenne a Pólus Centerig, és mivel itt van egy baszott nagy rét, amit senki semmire nem használ, ezért akár ki lehetne alakítani itt egy ideiglenes buszpályaudvart, ahol meg tudnának fordulni a buszok. Sóderes ilyen lófasz úton megyünk. Évek óta mindenki ezen az útvonalon közelíti meg a Pólus Centert, meg az Ázsia Centert. Látszik, hogy ki is van kopva a növényzet konkrétan, mert mindenki itt jár. Azt sem jut eszükbe, hogy bazd meg egy normális aszfaltot, egy járdát lerakjanak, hogy amikor mondjuk esik az eső, akkor ne legyél fülig szaros, mire beérsz valahova. Mekkora kibaszás, hogyha valaki egyébként itt lakik, mert annak ezt minden nap meg kell tennie. Kicsit könnybe is lábadt a szemem. Megérkeztünk. Egyébként nem beszélek annyi fasságot, mint amennyire mások gondolják rólam, mert egyébként jár itt busz. Egyetlen egy darab szerencsétlen szutyogbusz, az végig megy itt az úttesten, végig a Pólusig, ott kanyarodik be, és megáll a Pólus Center mellett közvetlenül. Nem tudom, hogy az honnan megy hova, de ezt is mindjárt meg fogjuk nézni. Ez a 224-es busz, Újpalota Szentmihályi út. Nem tudom, hogy az hol van. Tehát ahogy gondoltam, egy olyan helyet se érint, ahol úgy általában az emberek felszoktak szállni a buszra, hogy eljussanak a Pólus Centerig. Tök jó, hogy van. De kimegy Fótra, az Osan áruházhoz. Az igen. Miután rájöttem, hogy kurvára nincs kedvem visszasétálni a 7-es buszhoz, mert nem bírom. Meghalok, lehet, hamarosan.
Ezért úgy gondoltam, hogy inkább elmegyek Fótra az Oceanhoz. Miért ne? Lehet, hogy ott is találunk valami jó sztorit. Csá!